Nagy tisztelettel felkérem dr. Gergelyné dr. Tóth asszonyt, Alexandra édesanyját, adját a díjat, és megkérem Csongort, Alexandra bölcsét, hogy segítkezzen ki. A Gergely Alexandra emlékdíj hagyományainkhoz híven együtt programjából egy emlékplakettből áll, amely Szamit ábrázolja, és az idén már 200 000 forint pénzjutalomból. Az idei év díjazottja Balogh Zsolt, és akkor én most szeretném átadni neki a díjat. Hát egy kicsit így meglepődve állok itt a önök előtt, és nagyon nagy szeretettel köszöntöm önöket. Igen, én magam is hasonló sorsállapotot éltem meg, mint az ember, aki engem támogatott. De mégis mindezek mellett így a filmet nézve az az igazság, hogy én fölkészültem arra, hogy mit fogok mondani, de mégis változtatnék egy kicsit. Mert hogy beszéltem arról, hogy mit jelent a gyerek méltósága, vagy beszéltem a hitről. És a sorok között egy olyan, most már mondhatnám azt is, hogy kollega, egy olyan volt nevelőmű, aki a pótmamám a mindennapjainkban, aki tudta, hogy mit jelent a mi méltóságunk. Aki tudta, hogy ébreszteni nem kicsapni kell az ajtót, hanem egy kis rádiós magával jönni és ébreszteni kell. Szasz, nagyon nagy hited volt neked a mindennapjaiban ahhoz, hogy tenni tudjál és élni tudjál, és lásd az örömét a mindennapjaidnak. Én azt gondolom, hogy engem, ami meghatároz, az a hitem, a reményem, hogy egy gyerekről nem mondhatok lenni akkor is, hogyha sokan lemondanak, sokan lemondottak. Én ezzel a hittel és a reménnyel kívánok mindenkinek előtt és egészséget, és még egyszer csak köszönni szeretném Évának ezt a díjat. Soha nem voltam még díjazott, és én azt gondolom, hogy ez a munkának a gyümölcse a gyermekeim által. Egy idézettel szeretnék búcsúzni. A Kati néni kedvenc idézete volt, hogy tőle tanultam. Szent-Exupérytől a Kishercegtől szeretnék idézni. Jól csak a szívével lát az ember, ami igazán lényeges, az a szemnek láthatatlan. Köszönöm szépen még egyszer! Szeretnék nagy tisztelettel mindenkinek megköszönni a mai rendezvényen való jelenlétet, azt, hogy figyelmükkel megtisztelték a díjátadást. Jövőre egy újabb hétköznapi őst ünnepeltünk, a mai napra pedig kellemes időzítést és a konferenciához eredményes tanácskozást kívánunk. Köszönjük szépen figyelmüket! Nagyon szépen köszönjük az eddigi résztvevőknek,